A rendőrség új kampányt indított minden hónapban, egy a biztonságos internet használatot elősegítő információs anyagot tesz közzé. A felhívás szeptemberi témája a közösségi oldalak veszélyeire hívja fel a figyelmet. Itthon a 16 és 74 éves korosztály több mint 80%-a felhasználója valamelyik közösségi médiának. A magyarok 83%-a szokta ugyanis a közösségi oldalakat böngészni. Az online térben eltűnik az idő és eltűnnek a földrajzi korlátok, sokkal könnyebben és gyorsabban lehet kommunikálni, híreket megosztani a közösségi felületek segítségével. Az előnyök mellett ugyanakkor hátránya és meg annyi kockázata is van a közösségi oldalak sűrű és meggondolatlan használatának. Ilyen a személyes adatok megosztása, a bejegyzések nyilvános megosztása. Érdemes a fiók biztonságról gondoskodni, a nem kizárólag általunk használt számítógépen, iskolában, munkahelyen, ismerősnél vagy akár nyilvános helyeken mindig jelentkezzünk ki a felhasználói fiókból. De érdemes figyelni arra is, hogy a személyes oldalt üzleti tevékenységre ne használjuk fel. És fontos, hogy bármely bűncselekményhez köthető fals információkat soha ne osszunk meg a közösségi oldalon. Dr. Kovács Attila, a megyei rendőrfőkapitányság alezredese, bűnmegelőzési osztályvezetője a vendégem. Jó estét kívánok! Köszönöm. Miért gondolták azt, hogy erre szükség van? Ennyire látványosan teret kap a bűncselekmények között az internethez, internet használathoz fűződő bűncselekmények? A rendőrségnek követni kell az időt, meg kell érezni a kornak a hívó szavát. Nem beszélnék látványosságról, de nyilván teret kap is többen, mint korábban volt az internet magyarországi elterjedésével. Ez a fajta típusú bűncselekmény, ez az online zaklatás. És ennek szellemében találta ki az országos főkapitányság vezetése, hogy valamilyen módon az állampolgárokhoz eljussunk, és felhívjuk a figyelmet az ebben rejlő veszélyekre. Néhányról azért beszéljünk már. Mik voltak az eddigi legsúlyosabb következményei? Ugye ez az online zaklatás, amiről beszélünk, ez a cyberbullying más néven. Itt arról van szó, hogy sértő bántó üzeneteket küldenek elsősorban a fiatal korosztályon belül egymásnak, illetve álprofilokat hoznak létre, amiben az ő nevükben küldözgetnek ilyen negatív tartalmú üzeneteket. Ezek lehetnek képek vagy bármilyen más üzenet, amivel gyakorlatilag kellemetlen helyzetbe hozhatnak fiatalokat, illetve hát bárki mást. De volt már erre példa. Ez Magyarországon nem volt, de külföldön volt ilyen. Én azt gondolom, hogy Magyarországon szerencsére nem volt ilyen, de nyilván ilyen jellegű bűncselekménnyel tapasztaltunk már, találkoztunk már, nagyon nagy a látencia, hiszen általában sértettek nem szívesen fordulnak a rendőrséghez ilyen problémával. Meg kell tennünk mindent annak érdekében, hogy ezt a lehető legkisebb mértékben csökkentsük, illetve hogy hívjuk fel a figyelmet, hogy általában az átlagembernek, és nyilván kiemelten a diákoknak, annak a korosztálynak, akiknek most már napi szinten internet elérhetősége van és használja is. Ennek kapcsán azt gondolom a pedagógusokat és a szülőket is föl kell erre készíteni, igen, hogy hogyan kezelhetik ezeket. Ez nagyon fontos dolog, hogy a prevenciós előadások során, amit a rendőrség tart, azt nem csupán a diákoknak tartjuk, hanem bevonjuk mindenféleképpen a pedagógusokat, illetve lehetőség szerint a szülői közösséget is próbáljuk ezzel kapcsolatban tájékoztatni. Annál is inkább, mert az a tapasztalat, hogy sokszor a szülők sokkal kevésbé vannak képbe, ha lehet ezt így fogalmazni, mint általában a gyermekeik. Sokszor a szülők kérnek segítséget adott esetben, hogy adott egy informatikai eszközt hogyan is kellene használni. Tehát azt tudom mondani, hogy Magyarországon még az internet kultúrája nagyon gyerekcipőben jár, és ebből kifolyólag a közösségi oldalak használata is hát igencsak gyerekcipőben jár. És a jogi szabályozás sem teljesen kész. A jogi szabályozás, ugye nyilván a jognak a egyik sajátosság, hogy mindig követi, nem lehet előre szabályozni valamit. Én azt gondolom, hogy egyébként maga a jogszabályokkal nincsen probléma, hanem amit mondtam, hogy látenciában marad, nem szerzünk tudomást, és így sokkal kevesebb az eszköz a rendőrségnek. Mindig egyszerűbb egy bűncselekményt megelőzni, vagy jobb megelőzni, mint utóbb helyszínelni, vagy bármilyen más cselekményt elvégezni. És az internet pontosan egy olyan világ, egy olyan terület, ahol a prevenció megelőzésnek talán leginkább van jelentősége, és talán legtöbb lehetőség van a rendőrségnek ezzel kapcsolatban. Elhangzott, hogy minden hónapban egy-egy témára hívja fel a figyelmet a rendőrség. Jellemzően mik ezek a témák? Egyrészt általánosságban az internet használat, tehát az, hogy milyen veszélyei vannak az internetnek, hiszen beszéltünk az online zaklatásról, de itt azért vannak csalások, vagy különböző adatok, személyes adatok megszerzése révén különböző vagyonelleni bűncselekményeket is bekövetkezhetnek. Nyilvánvalóan az iskolai időszak kezdetével nagyon sok gyerek kapott tabletet, vagy új okostelefont, vagy laptopot, nincs tisztában azzal, hogy hogyan és miképpen kell használni, kezdve onnantól, hogy milyen biztonsági
eszközökkel kell felszerelni egy ilyen berendezést, és azt, hogy hogyan használja, hogyan működjön, hiszen tudjuk jól, hogy ma már a diákoknak a nagy része a házi feladatot és a Facebookon kapja meg a tanártól, tehát úgy általánosságban is volt ezzel kapcsolatban prevenciós tevékenységünk, de haladunk tovább folyamatosan, és mindig aktualizáljuk egyébként az időszaknak megfelelően az év folyamán ezeket a közléseket. Milyen csatornákon jut el a célcsoportokhoz ez az információ? Nyilvánvalóan legelsődlegesen, hogy a police.hu-t tudom megemlíteni, ami egy központi weboldal a rendőrségnek, és ott a bűnmegelőzési alportálon belül egyébként is találunk több különböző prevenciós aloldalt, de itt külön az internetbiztonság meg van említve. Ezen felül a megyei főkapitányságok kezeiben van úgymond a lehetőség, hogy megszólítsunk mindenkit közösen. Ez lehetnek az időskorúaktól kezdve a gyerekkorok át a mindenféle korosztály különböző veszélyeztetett rétegek. Tehát gyakorlatilag azért azt kell, hogy mondjam, hogy amellett, hogy az internetes felületen jelen vagyunk, vagy most a médiában is megjelenünk, de leginkább az a sikeres és eredményes megelőzés, hogyha közvetlenül tudunk az emberekkel erről beszélni, előadások formájában. Annál inkább, mert mondjuk egy gyerek nem fog végigolvasni egy ilyen hosszú litániát, tehát van olyan gyerekbarát megfogalmazást, vagy olyan képeket kell esetleg alkalmazni, egyrészt ami igen, őket megfogja. Nyilván az ő szlengjük, meg azok az üzeneteket, amelyek ők küldenek, azok már nem a mi hosszú írásaink, tehát nyilván őket másképpen kell elérni. Ennek megfelelően vannak kidolgozva a különböző prezentációink, amivel de kicsit meghökkentve próbáljuk őket megszólítani. Mik azok a legalapvetőbb szabályok, amit nem csak a gyerekeknek, nekünk felnőtteknek is mindig szem előtt kell tartanunk? Hát a közösségi oldalak terén mindenképpen azt tudom mondani, hogy egyrészt legyen egy olyan profilja, ha már kialakítunk egy profilt és regisztráljuk magunkat, ami mondjuk úgy, hogy semmiféle takargatni valót nem vett fel. Magyarul csak olyanokat tegyünk közzé az oldalon, amelyek vállalhatóak. Tehát túl sok információt magunkról ne tegyünk közzé. Tehát születési időtől kezdve azt, hogy éppen hova menjünk nyaralni, azt, hogy milyen telefonszámon vagyunk elérhetőek, vagy kompromittáló képek, amelyek később esetleg megbánhatja, aki ezt felteszi, ezeket semmiképpen nem. A másik dolog az, hogy milyen eszközt használunk. Ugye nagyon sokszor van az, hogy könyvtárban vagy különböző nyilvános helyeken használnak internetet a fiatalok, ami nem a saját telefonja vagy nem a saját laptopja, hanem egy ottani. Mindenképpen ki kell jelentkezni ezekről a felületekről, nem szabad úgy magára hagyni. Ezért is mondtam azt, hogy az eszközbiztonság az legalább olyan fontos, mint az, hogy valakinek a profilja biztonságos legyen. A jelszavas védelemre hívnám fel a figyelmet. Egyszer tartottunk előadást Tiszavasváriban, egyébként egy középiskolában, ahol az egyik diák a másik jelszavát körülbelül 10 másodperc alatt kitalálta, mert az autójuknak a rendszáma volt. Tehát azért arra figyeljünk oda, hogy ne legyenek átláthatóak azok a jelszavak, hogy ne legyen, amit nagyon triviális. Ha ezeket betartja mindenki, persze nyilván így is fel lehet törni profilt, meg így is meg lehet mai világban a hackerek, meg a crackerek révén rengeteg eszköz meg módszer van, amivel meg lehet keseríteni az emberek életét, de egy átlag felhasználó, ha azokat a minimális követelményeket teljesíti, akkor azt mondom, hogy biztonságban lehet. Mi az az első gyanús jel, amire gondolnunk kell, hogy most itt talán valami bűncselekmény áldozata lehetünk? Nyilvánvalóan itt most külön kell választani a felnőtt és a gyermek korosztályt. Én mindig hangsúlyozom azt, hogy a prevenció az nyilván rendőrségnek egy fontos tevékenysége, és a pedagógusoké is ilyen szempontból, de a szülői felelőssége elvitathatatlan, tehát ez megkérdőjelezhetetlen. Ha a szülő azt tapasztalja a gyermekénél, hogy az utóbbi időben szótlanabb, kevésbé használja a Facebookot, törli a profilját, a társas kapcsolatai leépülőben vannak, akkor mindenféleképpen lehet egy gyanú arra, hogy valami történt, kapott egy olyan üzenetet, vagy esetleg megosztottak egy olyan képét, amelyet nem kellett volna. Nagyon fontos, hogy a szülő időnként beszélgessen a gyermekével arról, hogy hogyan használja az internetet, mire figyel oda, és tetszik, nem tetszik, de néha meg kell nézni a profilt is. Én azt mondom, legalábbis én szülőnként megtekinteném, hogy mégis milyen a profil, amit ő magáról kialakít. Milyen fotókat tesz, mert én azt mondom, hogy haladunk a korral, és lehet, hogy egy 10-20 év múlva, mondjuk egy állásinterjúnál ez, miután felteszünk az internetre egy képet, az ott is marad, tudjuk jól. Mondjuk egy olyan beosztást szeretne betölteni az adott internet felhasználó, ami mondjuk egy kicsit konzervatívabb, és lehet, hogy emiatt nem fogják felvenni, mert 10 évvel ezelőtt volt egy olyan fotó, ami kikerült, igaz, ő nem akarta, de kikerült, és mégis ez egy akadály lehet annak, hogy ezt a munkát elvállalhassa. A felnőtt embereknél nyilván más a helyzet, hogyha azt tapasztaljuk, hogy a mi oldalunkról, a mi közösségi oldalunkról üzenetek mennek el, amit nem is írtunk, vagy valaki váratlanul válaszol olyan módon, amelyet nem megszokott tőle, akkor mindenféleképpen gyanakodni kell.
fontosnak tartanám kiemelni, hogy ebben az esetben, ha valaki azt tapasztalja, hogy ilyen bűncselekményre vagy bármiféle jogsértésre utaló körülmény merül fel, akkor képernyőmentés funkciót használjon. Annak érdekében, hogy a később valamilyen eljárásra kerül sor, akkor az bizonyító erőként lehessen használni. Ugye a Facebookon és más közösségi oldalon lehetőség van, hogy az üzemeltetővel felvenni a kapcsolatot, és tájékoztatni arról, hogy valami fajta rendellenesség van, akik aztán meg tudják tenni a saját hatáskörbe, ami az ő lehetőségük. És hát legvégső sorban azt mondom, hogy a 112-t föl kell hívni, vagy be lehet fárolni bármelyik rendőrkapitányságra, vagy rendőrőrre, adott esetben, ha olyan jellegű és sürgős, akkor oda lehet fordulni bármelyik rendőr az utcán, és azt gondolom, a kollégáim is mindenféle segítséget meg fognak majd adni. Reméljük, hogy minél ritkábban lesz erre szükség. Nagyon köszönöm, hogy befáradtam. Örülök, hogy itt lehettem.